Elunta a fazék az örökös fortyogást a tűzön, elkezdett panaszkodni a bunkós botnak. Én már nem maradok itt tovább. Nekem magamnak is nagy mehetnékem van, felelte a bunkós bot. Menjünk együtt, komám. Nem bánom. Társaságban úgyis kellemesebb az utazás. A fazék és a bot elindultak hát világot próbálni. Egyiknek sem volt sok esze. A fazék, amint tudjátok, üres belül. A bot pedig szinte híres a butaságáról. Azért eleinte mégis jól ment a dolguk, mert mikor az úton egy bőszült bika megtámadta a fazekat, a bot a bikának ugrott egy csihé-puhé. Míg a bot a bikát ütötte, az alatt a fazék beugrott a folyóba. Ússzál, ússzál, kiáltotta, majd én is utánad megyek. A bot is elumván a döngetést, a vízbe ugrott. Fittyet hányt onnan a megvadult, véres szemű bikának, aki nem mehetett utánuk, csak a parton bőgött, fenyegetődző. A falu végén csatangoló kutyák is úgy jártak, mint a bika. Mikor megtámadták a fazekat, az egyszerűen rákiáltott a botra. Üssed! Üssed, komám uram! S a botkoma ezeket is elnáspágolta kegyetlenül. Amint így mentek, jó egyetértésben faluról falura, egyszer találkozik velük a bányari, és sohasem látván még ilyen csodát, hogy a bot és a fazék maguktól menjenek halálra ilyet. Uccu, mákom, jojo, zsákom! Fut előlük lélek szakadva a szikla üregébe. Nagy szaladásban észre sem vette, hogy a zsákja kiukadt, és a fénylő aranyok potyognak belőle. De bezzeg észrevette a fazék, és a bot. Szedjük fel, komám, ura! Nem volt rest a bot, fölszedte az aranyakat, és berakta a fazékba. Éppen tele lett velük fazékoma, bezzeg nem volt már többé üres fejű. Milyen szerencse! Mondogatták egymáshoz, és ezer tervet szőttek jövő, kényelmes életükre nézve. A fazék így okoskodott magában. Szerzek valahol egy drótos tontot, aki halhatatlanná tesz, egészen drótba vonatom magamat, erősen, sűrűn, hogy szét ne eshessek. Aztán, ha már biztosítva lesz az örök élet, gondoskodom a jó életről. Megvesztegetek egy szakácsnét, aki mindig töltött káposztát tartogat majd benne. Mert a fazékoma élt, halt a töltött káposztáját. A bot elfojtott hiúsága is kirügyezett. Úr leszek ezentúl, ha megosztozkodunk a komámmal, elmegyek a kovácshoz, és aranygombot csináltatok a fejemre. De ha az összes aranyok az enyém volnának, akkor nem csak egy gomb telni, hanem az egész fejem aranyból lehetne. Ördög teremtette, az lenne ám a valami, én volnék az országban a legkülönbbb bot. Lehet, hogy még a király is rám vetni a szemét, s megfogadna menten királyi pálcának. S miért ne lehetne az összes pénz az enyém? Hát nem én vagyok-e az erős? Gonosz, gyilkos gondolatok forrongtak a fejében, s mikor este a fazék fáradtan álomra hajta a fejét, oda sompolygott orvul hozzá, és egy halálos ütéssel fejbe kollintotta. Így lett a szerencséből halálos szerencsétlenség az elégedetlen fazékra.
széttört cserepei recsegve, csörögve kiabálták: gyilkos! Gyilkos! De azt föl se vette a gonoszbot, hanem zacskóba rakván az aranyait, ment egyenesen a kovácshoz. Agyisten, Kovács gazda! Mi jót hoztál, botöcsém? Egy zacskó aranyat, Kovács gazda? Hol vetted a kasztófára való? Találtam az úton, felelte Jámbor képpel a bot. Hát már most mit kezdesz bot létedre azzal a sok pénzzel? Csináljon nekem belőle, Meister uram, díszfejet! A Kovács összeolvasztotta az aranykat, kikalapálta a fejét és odaforrasztotta a bothoz. Na most már szép vagy, elmehetsz házasodni. De az aranyfej, gonosz te gyümölcse, nem hozhatott jót a botra, csak rosszat. Amint egy erdőbe ért, ott megpillantotta Janosik, a híres zsivány, és így szólt társához: annak a botnak a feje aranyból van, ha jól ítélem meg. Nézd csak, Magyko pajtás, hogy fényli. Szaladjunk utána, fogjuk meg, vegyük le a fejét. Állj, még állj! Ordítottak utána, de a bot természetesen nem állott meg, hanem kétségbe esve futott az üldözői elől. Lihegve ért föl a meredek hegyre, a zsiványok mindenütt a nyomában. Lent a tátongó mélységben a vág vize locsogott, fecsegett, nem volt más választása, mint beugrani. Biztatta magát, hiszen bot vagyok, fából vagyok, tudok úszni. Átérek a túlsó partra, tudok úszni, hiszen bot vagyok, fából vagyok, tudok úszni. Átérek a túlsó partra. Beugrott tehát, licsmocs, összecsaptak felett a hullámok, és soha többé nem bukkant fel a vízszínére. Súlyos aranyfej, gaz szerzeménye, lenyomta testét a folyó fenekére a halálban.